Sziasztok! Megnézzük az ikerlángoknál, mit lehet tudni, hogy vannak ők, milyen a kapcsolatuk, hol tartanak, milyen nehézségekkel küzdenek éppen. Az ikerlángok az én értelmezésemben kizárólag férfi és nő kapcsolata lehet, és nem kifejezetten azért találkoznak, mert nekik együtt kell élniük. Viszont olyan energiákat indítanak be, olyan változásokat indítanak be a másikban, amit rajtuk kívül, vagy megint az ikerláng párjukon kívül senki más nem tud. És nem változik a helyzet attól, hogy várunk, nem változik, hogyha ezt a szokásos első 3, második, harmadik, negyedik stádiumot végigvesszük, mert az ikerláng kapcsolódásnak a célja az, hogy olyan lélekfejlődést csináljanak meg, amit korábban nem sikerült. Az én tapasztalataim szerint, akik most találkoznak, ők már nagyon sokszor kísérelték meg, nagyon sokszor találkoztak, tehát közöttük azért olyan nagyon erős az ismerlek érzés, sokszor a terem másik végéből felismerik egymást, mert tulajdonképpen ők már nagyon-nagyon a lélek, a két lélek az már nagyon-nagyon sokszor próbálkozott azzal, hogy ők együtt legyenek, és mindig kudarcot vallottak, és most újabb lehetőséget kaptak arra, hogy ezt megfejlődjék. Viszont ez a fejlődés nagyon fájdalmas. Az is, ha nem csinálunk semmit, meg az is, ha csinálunk, de ha csinálunk valamit, akkor utána tényleg egy jó időszak következik, egy teljesen más minőséget élünk meg, mert nincs lehetetlen kiszabva erre az életre, az ő esetükben sem, és akikkel együtt dolgozunk ezen, és akik kérték a segítségemet, és ott haladunk előbbre, azért ott vannak már olyan jó periódusuk, amikor a másik hiányát úgy képesek elviselni, hogy közben ők maguk nem szenvednek. És én ezt gondolom, hogy ez a legtöbb, ami ebből kihozható, és a többi meg az égieken múlik, mert kizárólag rajtuk múlik. Na de megnézzük, hogy akiknek most látjuk az energiáját, ők vajon milyen állapotban vannak, mivel küzdenek, milyen személyes problémáik vannak, és akkor ami még jön, azt közben mondom. Tehát akkor a kérdés az, hogy ez az ikerláng párról, a kapcsolatukról mit tudhatunk meg. Mit tudhatunk meg róluk? Hogy van az ő kapcsolatuk? Úgy látom, hogy itt ebben a kapcsolódásban már jó ideje tart ez a se vele, se nélküle állapot, ez a bizonytalanság, hogy mit csináljunk, ugyanakkor ott van ez a mérhetetlen vágy a másik után, ez a szenvedélyes akarom őt, meg nagyon akarom őt. Ezt tudni kell, hogy ez az ösztönző része, illetve az a faktor, amit úgy kitaláltak a föntiek, hogy emiatt állnak bele, akár mind a ketten, de leginkább a férfi ikerláng emiatt lesz hajlandó aztán nekiállni, illetve elfogadni a szenvedés átalakulásának a részét. Mondok példát erre a szenvedésre, amit meg kell értenie. Például, hogyha 3-as kapcsolatban van, tehát mondjuk a férfi ikerláng párkapcsolatban él, akkor ő neki ott hát biztosan olyan leckéket kellett tanulni abban a kapcsolatban, a gyerekeitől is például, és nem csak a társától, amit nagyon nehéz elfogadni. Lehet, hogy ezért például egész életében egyfajta vakságot élt meg, hogy nem látta, hogy ő miben él, és ennek következtében mondjuk nincs is tudatában annak, hogy
mit csinált a családjával, vagy a család hogy éli meg, vagy alapesetben is úgy működik, hogy ha csinálunk, teszünk valamit, nagyon ritkán gondolunk bele, hogy a másik személy hogyan éli ezt meg. Ezt magamról tudom, hogy én nem gondoltam, hogy amit én teszek, az a másiknak esetleg annyira fájdalmas lehet. Már előtte úgy értem, hogy így a fejlődés előtt, és pontosan ilyenre akarja rávenni az ikerláng kapcsolódás mindannyiunkat, hogy lássuk a másik szemével, és lássuk magunkat kívülről, hogy mit csinálunk, hogy mit teszünk magunkkal, mit teszünk a másikkal, és itt is erről beszélnek, hogy ez történik, mert hogy itt van középen ez a szenvedély és a vágyakozásnak, a szenvedélyes vágyakozásnak a labja, tehát az nagyon erős benne, bár a reménytelenség is megjelenik. És megnézzük akkor, hogy miért van itt ez a reménytelenség, tehát a kevés pénzre gondolok. Most itt, hogy azt mit jelent. Igen, jól éreztem, hogy itt nagyon erősen a férfi ikerlángról szól ez az egész, és azért van itt középen ez a szerencsétlenség lapja, mert ő állandóan erre a lehetetlenségre gondol, hogy nem lehet úgy csinálni. Elképzelhető, hogy ahol gyermek van, ott a gyerekre kell figyelnem, a gyermekről kell gondoskodnom, vagy a társamról kell gondoskodni, és ilyenkor nem arról van szó, hogy nem ez a feladat, hanem az a feladat, hogy ezt lássa más szemszögből, hogy lehet másképp is csinálni. Lehet másképp is gondolkodni, mint ahogy ő gondolja. És itt a nézőpontváltásnak lenne nagyon nagy szerepe, annak az hozná meg az eredményt, és ahogy mint mondtam, hogy van egy hályog a szemünkön, vagy egy ilyen másik szemüveg, és ezért nem látjuk olyankor a valós világot, és hogyha ezen tudunk változtatni, akkor az nem biztos, hogy olyan fájdalmas lesz. Na, de míg idáig eljutunk, pontosan azért, mert ennyire ellenállunk a változásnak, hát az nagy fájdalmat tud okozni. Még a bíróra kérnék szépen, hogy miért van itt ez a bizonytalanság, ez az én nem akarom csinálni, jajaj, igen, itt nagyon sok esetben az is, mint ahogy mondtam, hogy itt van a hármas kapcsolatnak az energiája is, amit érzékelek. Hát egyébként nem véletlen, hiszen az ikerláng kapcsolódásban a legtöbb esetben legalább az egyik őjük már benne van, mert mint mondtam, nem ez az első próbálkozás, és minél több sikertelen próbálkozás van arra, hogy ők megfejlődjenek egy bizonyos dolgot, egy szintet, annál nehezebb lesz a következő inkarnációban is. Azért mondom el ezeket, hogy lehet várni, és lehet a csodára várni, de ha nem állunk bele ebbe a kemény munkába, akkor a következő kísérlet, mert nyugodjon meg mindenki, lesz következő kísérlet, ha hisz a túlvilágban, vagy az újrainkarnálódásban, hanem ettől még lesz. És ez nagyon fájni fog, sokkal jobban. Tehát, hogy nem csak így, amit itt mutatnak, hogy van egy házasság, meg egy gyerek, és akkor ott nem, akkor ott még már sok minden más is jön. Több nehézségi fokozattal ikerláng kapcsolódást látok, és azért mondom, hogy mindenki nehéznek éli meg, az is, akinek én látva a többiekét látom, hogy viszonylag könnyű az övé, a többiekéhez viszonyítva, és mégis nehéznek éli meg, és a másikak, hát persze ők is. Úgyhogy itt ez a bizonytalanság, nem tudom, mit csinálják a sevelesen nélkülednek a hátterében, ezek a vágyak vannak, hogy mindent is akar, bármelyik őjükről van itt szó, tehát akarja a kapcsolatot is, akarja azt a másik kapcsolatot is, viszont olyan ragaszkodással kötődik mindegyikhez, ami miatt aztán nem lehet dönteni, nem lehet
elfordulni egyik irányból sem. Na megnézzük, hogy hogyan gondolkodnak ők egymásról. Én már mondtam, de most ismétlem, hogy a következő 20 évben egyre több mindenkinél aktiválódik ez a kapcsolódás. És nagyon-nagyon szorító energiák fognak jönni, mert nagyon fontos lenne, hogy az ikerlángok meglépjék, és az égek mindent körülményt megadtak hozzá, hogy mi meglépjük ezt a feladatot, és nagyon fontos lenne mindannyiunk számára, hogy itt az energiák változzanak, és megcsinálják végre, és ezért mondom, hogy aki nem áll bele most, és nem kezdi el, annak csak ezentúl rosszabb megélései lehetnek, mert nem, ebből nincs, az én tapasztalatom szerint ebből csak előre lehet menekülni, oldalra vagy hátra nem. Na megnézzük, akkor kettőt kérek, hogy mit gondolnak egymásról. Először a férfi ikerláng mit gondol a nőről, és a nő mit gondol a férfiről. Egyes esetekben úgy látszik, hogy a férfi ikerláng úgy gondolja, hogy a női ikerláng miatt betegedett meg a házassága, vagy ment tönkre a kapcsolata, hogy őt okolja. Na ugye ez még az a szakasz, amikor nem akarjuk felvállalni a felelősséget, mert ez a valódi felelősségvállalás, hogy nem mást okolok azért, amit én csinálok, nem másra hárítom a felelősséget azért, mert éppen nem jól működik a kapcsolat, hanem ott én is ott voltam, meg a társam is ott volt, és kettőnkön múlt, és bizony nem egy kívülálló személyen. Mert ugye azt szokták mondani, hogy akik szeretik egymást, azok a hegyet is elhordják, meg a világgal megküzdenek, azért, mert ők egymásra fókuszálnak. És amikor egy kapcsolat nem működik, akkor meg nem egymásra fókuszálnak, ezért jönnek a bajok. Ha megnézzük itt az esküvőt, a házasságot, és azt azért tudni kell, hogy általában, amikor ilyen ikerláng kapcsolódás van, nem általában, mindig olyan kapcsolat jön az életünkbe, akinek az a dolga, hogy bennünket ilyen, mint az ikerlángok tagjait, olyan szituációba hozzon, amitől mi szenvedünk, hogy ő próbálja meg, mondjuk egy ilyen társ próbálja meg azt, hogy mi fejlődjük már meg azt a feladatot, illetve ez egy olyan társ, aki felé nekünk karmikus adósságunk van. És akkor ilyenkor szenvedünk, amikor karmikus terhet kell megadnunk, és azért tudnak ilyen nehezek lenni. Tehát amikor ilyen nehéz kapcsolódásaink vannak, akkor biztos, hogy ott olyan karmikus terheink vannak, amit mi okoztunk már korábban, neki vagy másnak, előző inkarnációban, vagy például gyerekkorunkban, iskoláskorunkban, és most kapjuk vissza, és ilyenkor az lenne a jó, hogyha megértenénk, hogy a Jóisten nem büntet bennünket, hanem csak a saját tetteinket kapjuk vissza, még akkor is, ami nem emlékszünk rá. Mert hogy az energia megmaradás törvénye, ez itt is van, tehát hogyha mi negatív energiát adunk ki bármikor, akkor az lehet, hogy tesz egy nagy kört a föld körül, de előbb-utóbb visszatalál hozzánk, és hát amikor arcul csap, az nem kellemes. Ő viszont itt azt éli meg, hogy neki gondoskodni kell erről a családról, nem pozitív értelemben érzi azt, hogy őt kihasználják, mert hogy csak a pénze kell, meg hogy neki állandóan dolgozni kell, újra és újra oda jut, és akkor emiatt ment tönkre a kapcsolat. Valószínűleg van ilyen a háttérben, de mint mondtam, ez általában adósság
törlesztés tulajdonképpen, karmikus adósságtörlesztés, és ezzel akarja rávenni az a társ, hogy nézze már meg, hogy mit csinál ő az emberekkel, a családjával, a környezetével, a rokonságával, bárkivel, mert hogy így fejlőd, ez a fejlődés útja. És a női részről pedig az látszik, hogy azt gondolja a férfiról, hogy ő képtelen megújulni, képtelen arra, hogy ő új dolgokat behozzon az életébe, illetve, ami még nagyon is itt van, az, hogy nagyon kisfiú vagy gyerekként tud viselkedni bizonyos szituációkban ez a férfi, és jó lenne, hogyha ilyen változás, vagy hogyha megváltozna. Na nézzük még itt a gyermeket. És a halált is. Ugyanis nagyon sokszor az szokott történni, hogy, mint itt is mondtam, hogy másokat hibáztatnak, viszont ő magába nem szívesen néz be a belsejébe, nem szívesen nézi azt, hogy én mit csináltam másokkal, és nagyon fontos lenne, hogyha ilyen belső munkát csinál valaki, akkor ne hibáztassa magát, ne szapulja, hogy jaj, milyen voltam, pont olyan, amilyen tudott lenni, viszont hogyha most vagy ettől a videótól, vagy valahonnan máshonnan kap inspirációt arra, hogy változzon, akkor azt azért legyen hálás, mert akkor a hóna alá nyúltak az égi segítők, és segítenek, és akkor nem meneküljön, mert itt is az látszik, hogy nagyon nehéz lenne, nagyon nehéznek tartja a női ikerlánga azt, hogy a férfi megváltozik, viszont mert hogy a múlt az nagyon is köti őt, viszont nagyon fontos lenne, mert mondom, az is lehet, hogy gyermekesen viselkedik, vagy az is lehet, hogy egy új kezdetről beszél, de nem csinálja meg hozzá, tehát nem csinál hozzá semmit, hogy új kezdet megvalósuljon, mert túl nagy változásra lenne szükség. Na megnézzük akkor, hogy érzésekben milyen érzések vannak itt. Milyen érzések vannak az ikerlángok között? Kettőt kérnék szépen erre. Először a férfi. Hogyan érez a nő iránt? Mit érez a nő iránt? És a nő mit érez a férfi iránt? Kérnék itt a kevés pénzre. És ez erre is. Lehetséges, hogy itt azért kértem rá, mert ezzel meg egy variáció lehet ilyen esetben, és hogy itt a konkrét esetre miről szól, arra azért kértem rá mindjárt azt, hogy mit érez iránta. Pontosan tudja, hogy a nő hogyan éli meg az életet, és hogy néha, vagyis hogy néha szomorú is, viszont nagyon reménykedik abban, hogy itt ez a hiány, mert hogy ő hiányot él meg, mármint a férfi, a női ikerláng hiányát éli meg, hogy azért ez változni fog. Lehet, hogy vannak függőségei például a férfinak, de lehet, hogy csak ehhez a dolgaihoz ragaszkodik, és vagy a kommunikációhoz, és akkor ebben nincs közöttük egyetértés, és emiatt aztán időnként hát vita is van közöttük. Például a női ikerlángnak, hogyha most így mondanom kell, akkor ilyen esetben a női ikerlángnak azt kell első körben megtanulni, hogy nem kritizálom, vagy nem nyilvánítok véleményt, mert ő neki, a férfinak van nehezebb helyzet 95%-ban. Tehát, mint ahogy sokszor elmondtam már,
a férfi a különböző inkarnációk során nem volt ilyen jó helyzetben, mint ma, hanem neki akkor menni kellett harcolni csatába, kemény munkával, tehát ő nem lelki életet élt, ezért vannak ők lelkileg sokkal más szinten, mint a nők, és ezért van az, hogy 95%-ban a férfiak vannak azok, akik itten a nagyobb feladatot kell, hogy viseljék, és a nők azok, akik előbbre, az úton előbbre járnak, és nekik lenne a feladatuk, hogy támogassák a férfiakat, viszont ez a mai kor, ez nem segítette azt, hogy a nők ezt tudják, a nőiességüknek ezt az energiáját, ezt mindannyian elveszítettük, jó részét, és pont ezért csinálom ezeket a személyes találkozókat, hogy ezekről beszéljünk, és ott másképpen villantom meg, másképpen mutatom meg azokat, hogy hogyan lehet ebbe beleállni. Úgyhogy ezért csinálom, mert nekem ez a feladatom, hogy én az ikerlángoknak a sikeres átalakulását segítsem. Ez most már egészen biztos vagyok benne, hogy ez a küldetésem, és én azért csinálom a videókat is, még minden mást is, az ingyenes elengedéseket is, mert hogy ez a fontos benne. Na, szóval, hogy itt a férfi így ott van benne az érzés, tudja, hogy milyen fájdalmat okoz, reménykedik, de ő még negatív. Ahogyan az előbb láttuk a nő gondolatainál, biztos, hogy ő nem érett férfiként gondolkodik még. Főleg akkor nem, amikor nincs az ikerlángjával. Mert amikor az ikerlángjával van, akkor biztos, hogy sokkal másképp viselkedik, sokkal másképp éli meg. Annak a megnyilvánulása volt a legelőn a szenvedély, a középen a szerencsétlenség lapjával. Tehát, hogy így benne ott van ez az érzés, csak amikor egyedül van, amikor magában van, akkor viszont ez a letargia lesz rajta úrrá. A női ikerlángnál látjuk, hogy az ő kitartását, ő kitartóan vár. Ha megnézzük, hogy mire vár, a hűségre kérek. És arra vár, hogy a férfinak elháruljanak az akadályok, és a vágyok, a vágyaik, a közös vágyaik, azok megvalósuljanak, és az anyagi nehézségek azok végre megoldódjanak, illetve hogy ne legyenek többé, és amit sokszor el szoktam mondani, hogy a férfinak kell a segítség, a női energia az átmegy a férfiba, de az is, ha nincsen meg a női energiánk. Ahogyan a férfiak ezt néha ki tudják fejezni, aki érzékeli, így az azt is tudja ilyenkor mondani, ha nincs meg a női energia a nőben, hogy egy másik férfival ő mit kezdjen. Tehát, hogy ő férfi energiát érzékeli, és a férfiak valahogy ez az érzékük, ez sokkal finomabb, kifinomultabb, mint a nőké, szerintem, mert hogy ők így választanak, ők valamit éreznek, nincsenek tudatában, hogy mit, de azt igen, hogyha az nem egy női energia, nem egy csábító, nem egy vonzó energia, hanem ha egy maszkulínosabb, férfiasabb energiája van a nőnek, akkor az őt nem csalogatja. Ezért kell a nőnek ezen dolgozni, a női ékerlángnak, hogy ezt megváltoztassa rendesen. Na, megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani, hogyan alakul a kettejük kapcsolata a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az ikerlángok kapcsolódása a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg erről. Hát
Nem tudom azt mondani, hogy hú, de biztató a jövő, mert nem, mert továbbra is a szegénység tudat jön be most valamiért, ezt mondom. Tehát, hogy az a szegénység tudat, hogy hiába szeretnék én, hiába vannak vágyaim, ha nem tudom teljesíteni, hiába csinál a női ékellánk bármit, úgysem sikerül, úgysem lesz annak jó eredménye. Hogyan tudna segíteni a férfinak, hogyha én teszek magammal valamit, úgyhogy ilyen kifogáskeresés időszaka van, mert ez mind kifogás, ez mind azért keresi azért hangzanak el ezek az egónak a manipulációja, hogy ne kelljen csinálni. És itt nagyon fontos, hogy ez a lényege. Ez van a háttérben mindig és mindig, hogy ne kelljen csinálni semmit, hanem szenvedjünk, mert erről beszélek. A belső gyermekgyógyulós és a kapcsolati traumaoldás tagságnál, az élőkben is, meg az elengedés élőkben is, azokon is, mert hogy ez egy nagy komplex dolog, és ezt mindegyiket, mint ahogy mondtam, azért csinálom, mert különböző irányból próbálom megközelíteni, hogy mi a feladat, és hogy abban hogyan tudok segíteni. És itt is ez mutatkozik meg, hogy ezek a kifogáskeresés időszaka következik. Na nézzük, hogy mi az itt a veszteség. Lehet, hogy nem sikerül a találkozás, és akkor azért van itt a veszteség, tehát hogy a szenvedély megélésének a vesztesége az nem úgy történik meg, vagy egyáltalán nem történik meg, és emiatt van. Na nézzük még a kevés pénzt. Bezzeg a múltban jobban sikerült, meg jobb volt, meg minden más volt, igen. És ahogy el szoktam mondani, hogy hát nem mi irányítjuk ezt a kapcsolatot. Ezt nagyon fontos lenne tudatosítani, hogy amikor aktiválódik, onnantól kezdve az irányítás az nincs a mi kezünkben, és pontosan azért, hogy megértsük, hogy az igellán kapcsolódásnak a lényegét, hogy innentől kezdve nem. Persze nem ismerjük fel, hogy nem mi irányítjuk, gyakran azt mondjuk, hogy a sors közbeszólt, meg egyebek, de miért? És itt ez a lényeg. Köszönöm, hogy itt vagytok, mert hogy ez a lényeg, hogy itt vagytok és halljátok, és remélhetőleg tudok is valami segítséget adni. Hogyha szeretnétek, akkor még néhány napig van lehetőség arra, hogy egyéni konzultációt kérjetek hozzám a jövő hét elejére. Tehát a következő hét elejére tudok ilyet, vagy tudok időpontot egyeztetni. Úgyhogy ezt tudtok most így akkor jönni, hogy beszéljünk erről, mert nagyon fontos lenne, és remélem, hogy tudok mindenkinek segíteni, aki kéri. Köszönöm a lájkot, a visszajelzést, a feliratkozást, a kommentet, minden egyebet is. És ha bármilyen kérdésetek van, akkor tudtok keresni a leírásban található elérhetőségen, egyéni időpont ügyében is. Úgyhogy sziasztok!